Már csak azt tudnám, hogy miért csinál. De üvöltsél, légy szíves, nyugodjál meg. No. Nagyon remélem, hogy engem most már csak egyszer lehet hallani. Valamiért kétszer ment az intro zene, és nem tudom, hogy miért. És azon filózok, hogy mi lehetett az. Vajon én kétszer vagyok-e? Ez is egy érdekes kérdés, mert ha igen, akkor az audio megcsesződött, aminek külön örülnék. Hello? Hello? Nem, én csak egyszer hallok, a zene van valamiért megdögölve. Jaj, te csak egyszer hallotsz. Mondom, ahogy benyomod a streamet, valamiért a második, valamiért van egy olyan sáv, ahol a zene végéről kezdődik. Ezt értem, de baszki miért? Tehát, hogy ugyanaz egy zenesávon, mert nem tudom semmihez. Nem tudom, nem voltam nálad már hónapok óta. Tudom, nem is hívsz át. Hát erről beszélni kéne amúgy, nem is érsz rá. Pedig nem is hívsz át. Vagy. Mit nem csinálok? Én mondtam, hogy társaság csinált megint nem tudom, ki volt az, aki nem ért rá. Mi van? Rudi megint csinált ilyen pizzás, hagymás, sonkás, töltött izét. Így van, és én mondtam neked, hogy hétfőn társalozzuk, hogyha nem akartok szerepjátszani. Warframe-eztetek. Ennyi. Na, joinolsz amúgy? Szotyi? Szotyi? Ja, persze. Csak Discordon még biztos válaszoltam én is. Nekem? Dehogy is. Na hát akkor meg. Mert senki nem beszélget a Narhi. Na hát ezért nem jössz ide, mert nem beszélgetsz velem. Küldtem neked egy Game ID-t. Jó, hát. Mindenek hányra maga ideje a Narhi. Ez az ember, mibe fáradtál el ma ennyire, Szotyi? Egész nap Warframe-eztem. Na hát azt láttam. A Starboundozni mikor fogsz velem? Itt van kicsit. Ja. Nem is figyel rám. Nem tudom, a Narhi majd. Azt melók közben sokkal faszább játszani. De a Warframe-et azt nem lehet annyira melók közben. Dehogy is nem. Meg kell ölni te bemész, embereket. Barbie lekeriz, az csá. Ja, persze. Mi az, hogy ja, Először persze. ki kéne húzni, az a baj, hogy az elején még én is karaktert akarok húzni. Attól még kapsz XP-t a meccs végén, hogyha lekeriztek. Az ember úgy van vele, hogy időben fogunk kezdeni, vagy jön Szotyi. Erre fel meg. Nem tudom, kettőnk közül én vagyok a ready, csak mondom. Mert még nem tudok ready lenni. Vágod. Vágod, ugye? Elmetek, töltünk be. Do you remember? Hol tartottunk? Hát ott, hogy elméletileg ki fogod Föl akartál menni hátul, ha jól emlékszem. Megkezdtem arra felé a bontást. Igen, illetve én viszont azt szerettem volna, hogy
Igen, azt hiheted volna, hogy... Igen. The digging evil had discovered another dungeon gate to the overworld. Valaki megtalálta valamit. Jaj, ehhez felkülönöm ehhez a játékhoz. Föl kell ülnöm ehhez a játékhoz. My brothers, in your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come. Hogyan kellett ezt a játékot játszani? Hát, ez egy nagyon jó kérdés. But that day is still far off. Stand fast, heroes of the West, and defend our camp. How many times do we have to listen to this crap? He could at least have used a different line. Idiot. Tristan's men didn't seem to mind the simple repetition. Granted, heroes were never afraid of a grind and would join a raid for the 100th time just for the chance to win a colorful hat. The heroes poured out to build new defenses. Kellek vagy menedzser, azt a nyomorultak, akik bejöttek. Bejöttek emberek? Hé, tényleg. Nem szólt róla a játék, csak mondom. De, mondta. Nem. A hero's camp was not only doomed, it had already met its demise. Payday! Creatures are collecting their pay. Payday! Így van. Bedobáltod majd őket Sacrifice-nak. Miket? A lent lévő híró hullákat a vizébe, a Blight terembe. Louis Benson és juttakozás neked. És olyan jól tűnik eddig a hét. Egy adag ívvel eltűnt volna. Nem mindegy. Majd visszakerültük.
Your enemies are in the dungeon. Your gold vein is nearly exhausted. Közben elfáradtak az aranyaink. Hát, ez megesik. A gold vein has been mined out. Hello, Gertrude, use repetition neked. Payday. Another of the heroes' camps had been destroyed. Amúgy föntről nem is jönnek támadni, azt nézem. Hát akkor honnan jönnek a izék? A lenti kapura gondoltam, mint kapu helyzetére. Ja, értem. Megint nem dobálod be a hullákat a blájtolóba? Hogy Azt hittem csak az a pár lesz. Mindenkit itt megölök, most már izévé változik. A hero's camp was not only doomed, it had already met its demise. Ember hogyan növelj egy az élőhatjainak az erejét, hogyha egyszerűen nem vagy hajlandó bedarálni a csontokat csontnak? Érted, mindenből jól állunk, ez egy dolgod van! Aha. Tudom, vannak hullák, akiket nem tudok fölvenni. Azokat hagyjad, eléggé furcsán lehet néha fölvenni őket.
destroying evil had wiped another... My brothers! In your eyes, I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished. When we abandon our companions and all bonds of friendship are broken. I wish I could stay with you, but I must continue to pursue the quest. We shall meet again. With these words, Tristan made good his escape. What? That coward! Come back here, you miserable little runt, so I can get back at you for the days upon days of excruciating rides in a cage! Ah! Ó, nyilván, hogy az a pöcs, ez folyton elfut. És akkor most nyertünk? Nem, még az utolsó kempét le kell vernem. Nagyon 7 vannak. Hát dolgozzál rajtuk. Hát ezek leszarják. Már az ajtóban vannak. It's payday. A hero's camp was not only doomed, it had already... Talia and the cunning evil had done it. The hero's camps lay in ruins. Én gyorsabb voltam, mint ők. You got that right! Tristan! Come out, wherever you are! It's like that time I turned 8, except this time you're the piñata. Tristan? Where are you? In her destructive frenzy, Talia had forgotten about Tristan's somewhat precipitous Hogy a departure. felébe tudod elfelejteni? That freaking coward! Oh, I was so busy beating the crap out of heroes that I totally missed it. Whatever. I have to look at this ominous council of little snots anyway. I guess my revenge will have to wait. Postponed, but not abandoned. Na és mind a 3 achievementet megcsináltuk. Heroes Gorge. Only one small city of heroes stood in Talia's way, keeping her from finally climbing the mountain to the Council of Little Snots. 60 hírót kell megölni a Heroes Gorge-ban. would have to fall. És minden shipmentet interceptelnünk kell, Szotyi. Hallod? Csináld. Jojo, jó szórakozás, remélem jól telik eddig a hetetek és jó szórakozásának a streamhez. Na, hát a démonok is felmennek 5-ös szintre, ami azért nem jó, mert... Hát a démonokat nem akarom használni, de... Amúgy király! Jelök, hogy a démonok 5-ösök lettek. Jaj. Talia had left a trail of devastation on her way to the Council of Little Köszönöm Snots. szépen a támogatást, nekik Now, volt telik only hete. the city of Heroes Gorge stood between her and her path to the peak. Excellent. So they call it Heroes Gorge. I think I'll rename it Heroes Grave when I'm done with it. Forward, creatures! Time to... Then, out of nowhere, Tristan appeared, just as if he were following a bad script. A bad script would be ashamed of this crummy story. Men! This place must be protected. Stand firm and light the beacons. Oh yes, and activate the magic tower. Hey, that's not fair! Treachery, cheating! Powered by the mana ray from the magic tower, Heroes Gorge was now protected by a magic shield, impenetrable to evil's creatures. The sharp-witted evil set to work on a plan. It had to take control of the tower. Yum. Maybe that would not only bring down the shield, but could also be used for something. Hogy áll a világ újításunk közepesen. Szotyi most kezdi el magyarul az industrit Sounds like a képíteni. brilliant plan. Forward, creatures! Oh, don't smash that thing. Capture it and get me the deeds to it. The infernal evil already had some more experienced demonic creatures at its disposal. A chamber of relaxation would have to be built to prevent them from becoming unhappy. Chamber of relaxation? Lazy sods. The things you do for your subordinates. Chamber of Relaxation. Mi ez? Faction research is too low. Required level 4 to unlock.
Oké. Húha. We have browsed. Igazából én nem akarok amúgy a démonokkal foglalkozni, az a kaptál még snotlingeket. Mindkét kaput elérjük elméletileg. Hogy itt történik valami? Kérdésem az, hogy ugyanúgy zölddel megyünk tovább? Zölddel. A zöld lesz igen, mert nem... Tehát az a bajom a démonokkal, hogy fingom nincs, hogy azt hogyan kéne normálisan csinálni. Aha. Igazából élőhalottazni akarnék, de azt meg nem tudok. Mert, az mert csak 3-as. De mehetünk tovább démonokkal is majd, csak még tudom, messze vagyunk. Tehát, hogy valamennyi izét akarnék, orkot meg ilyen hülye kasztert szerezni, hogy legyen valami tank az izé előtt. Aztán szerintem nem sokára kell majd interceptálnunk az interceptálni valót, szóval... Megpróbálok pörögni. Tessék, még 2 snotling, most már 21 snotod van. Pörög is az építkezés. Légy szíves, ne csirkéket költsük el, nincs aki megegye a csirkéket, Szatyi! Mi? Szatyi! Mondjad. Hol tudok zöldet toporozni, mert nincsen zöldes egységünk. Nem tudom, nincsenek ágyak, Szatyi. Maybe you are right, maybe not. Hát, tudom, hogy igazam van. Ezt föntebb piramide fejleszteni. Mondtam a Cito Space üdít jó szórakozását, remélem jól telik eddig eltetek és jó szórakozási meg a streamhez. Itt már mi? Dolgozás van! Faszom. Alig bányásztak aranyat a snotok, mert túl sokan vannak elküldve. Ne azzal foglalkozzál. Majd azt én tudom. Értettem, főnök úr. Igen, csak nincsen pénzünk. Ne foglalkozzál vele! Oh, digging evil. Van itt pénz, csak még nem akartam elkölteni. Rumor had it that some dwarves had captured a few succubi because of gambling debts or something. Succu! Gambling debts, schmambling debts. We'll get them out of there, hire them, and then let them do the dirty work for us. Pont egy kockával kevesebben szeret ki Szotyi ahhoz, hogy be tudjam tenni egyik sornyi ágyat. Kaptál ajtókat. Ajtók. Nincsen pénzünk semmire, de kaptál ajtókat. Ajtók.
Látom ám a kezedet, eltöröm. Totyi, There are enemies in your dungeon. pár dolgot fejezek be, amit biztos, hogy elfelejtettél. Nem felejtettem el, csak vártam, hogy kiássák. Értem, és a csirkeolban lévő egy darabjuk, ami ott maradt, az direkt volt ott maradva? Persze! Azt később ástam ki azt is. Ez nem kell evil, ez kell. Nem tudom vinni ide. Nélkül szuper. Tudok neked sword trappeket adni. Szuper. És akkor... Take those foul fiends under fire! Tristan's men used the magic tower against the indignant evil's armies. If the tower were not captured, any ventures on the overworld would prove extremely unpleasant. Hogy szükségem van arra a toronyra, hogy elkapcsoljuk. Csináld. Hát... igen, de az nekem kell egy út oda. He? Látod azt a zöld fölkiáltó jelet ott az Underworldben? Ding dong! Ja, már mint a zászlócskára gondolsz? Akár, nekem tök mindegynek nevezed, igen. Jó, hát ott ezt kiadta ki, hogy ássa ki a goblin. Pillanat, fejlesztem a sznotjaidat. Gyorsabban dolgozzanak neked. Akkor menjünk erre, szarok bele. Mi? Hol mi? Semmi. De nem kell arra menned. Valaki már erre elkezdte tönkretenni a pályát, úgyhogy most már erre kell mennem. Mi az, hogy elkezdted tönkretenni a pályát? Hát... Egyáltalán nem arra szerettem volna közlekedni. De akkor nem kell arra menned! Na, végre vannak trapjeim. Már azokat megcsináltam neked ezelőtt is. Talia! I just made myself a delicious Valerian tea. Maybe you'd like to join me, and we can just talk everything over. Oh, you know damn well that Valerian makes me break out in a rash. Nasty, hypocritical... Jézusom, már megint... Szóval, hogy nincsen pénzünk! Védelmünk van. De azt megoldom a saját embereinkkel! Hát most még, aztán elmész. Itt hagysz a faszba. De az még sokára lesz, nem tudok kivenni, amíg nincsen kiütve a torony, mert meglőnek halálsugárral. Legalábbis azt hiszem, hogy meglőnek halálsugárral. Megérdemelnéd, hogy meglőjenek halálsugárral. Miért érdemelném meg? Hát... Tudod te azt nagyon jól. Az üres szoba az ott mi lesz amúgy? Vannak szobáim.
Neked nincsenek. Neked nincsenek. Mert kéne egy relaxation chambert építeni amúgy, csak nincsen még kikutatva. Ahhoz egyeseknek kutatnia kéne. Nincsen evilness-em, mert nem tudok fölmenni a toronyhoz. Akkor kivel kell ezt megbeszélned? Veled a főfúróval. One of your creatures is furious and is on strike. Mi? Nincsen a démonjaimnak szobája. Hát de még van nekik még elég hely. De nincsen nekik a relaxation room megcsinálva. Rájkolnak. Beszarsz. Itt baszhatják táblával a hátukon. Hát bizony! Szerinted viccelt, amikor azt mondom, hogy sztrájkolnak? Hát tönkreteszik a mások morálját is. Na, komolyra fordítva szót, hogyan... What the hell? Unheard of, firing at us here. Igen. And the surprised evil's army were taken under fire by the magic tower. The absent evil's creatures will get no rest there until it had been captured. Mikor lesznek varázslataim? Never! Reload! Varázslataid, amint sikerül 150 evilness még szereznem, de ki kell fejlesztenem a relaxációs szobát, hogy ne sztrájkoljanak a démonjaink. Relaxált, szarok, ezért meg kell védenem magam, hát. De meg se Itt támadott még semmi sem lent! Dehogy is nem. Már kétszer rám baszták az ajtót. És meghaltál? Hát majdnem. Értem, igen, már jobban vagy azóta. Ha valaki legalább megközelítette volna a dungeon hátat, de még az sem. Nincsen evilnessünk. Az a baj, nem tudom, hogy tudnál evilness-t termelni, de hogy megved a snotokat, vagy valami. Jaj, nem. There goes another village up in flames, while my stepbrother hides under the table. Like that time at Vladimir's birthday. You promised to never speak of that! Never! Treachery! The enemy is attacking my creatures with that magic tower! How rude! Forward, creatures! Do something about that! Tessék, a relaxáció ki van kutatva. Még ügyesebbek lettek a snotjaid. Enemies have entered the dungeon. Segítség, megtámadtak. Jaj, nem tudok visszateleportálni, nincs elég evilness-em. Hát ez szomorú. Amúgy pont arra vannak elméletek a nagyon fontos csapdák megépítve. A viccelsz, bolondozol. Mi van? The chilled evil had built a chamber of relaxation for its demons. From then on, they could relax and enjoy a cozy manor bath. Na basz. Hát füstcsíznek egyet. Azt ide kéne hordanom a manát, vagy mégis mit szeretnének tőle? Nem, azok oda mennek azok maguktól. Ezek a hírók nagyon jönnek. De hallod, nézd már, alig élnek.
Mi ez a hosszú folyosó itt? Anarhi. Nekem gondolnom kell a csapdákra. Tudod, Tudom, te nem gondolsz a csapdákra, de nekem gondolnom kell a egy csapdákra. edzőteremre lenne szükségem, ha már kifejlesztettem. Tisztában vagyok vele, ott ásom neki a lyukat. És amúgy nincs kifejlesztve, csak mondom. De mindegy. Tehát... Jaj, mert nincs elég evil-ness-em, mindjárt menedzselem ezt a problémát. Manafürdőt fejlesztették ki a kollégáknak, az már el is készült. Kurva szavuk nem lehet. Tudom, miért nem tudsz amúgy izét csinálni. Több csap, de ki van fejlesztve pedig a workshop, nem csinálsz workshopot, Szotyi. Nincsen workshopot, nem dolgoznak a srácok izé, de van egy, betekerik, bocsánat. Én kérek elnézést. Szerzek még evil-ness-t. Anarhi, a fejjeimet akarom. Jó, most mentem föl evil-ness-ért. Kiírtanom egy falut hozzá, dolgozom rajta. Van, hogy te tudsz a legjobban falukat kiírtani. Tudom. It's payday. Talia! Beast! Stop tormenting those poor villagers! Pick on someone your own size! Says the guy hiding behind the giant magic shield. Sajnos, az, hogy Igen. bármit tudjak csinálni, ahhoz szükségem van arra, hogy hozzáférjek a mágikus pajzshoz, ugyanis be vagyok szorulva. Ne haragudj, Anarhi, a jelbeszédedet nem ismerem. Mondd meg, mit akarsz. Emlékszel arra a zöld fölkiáltójára, amiről beszéltem neked, hogy azon keresztül tudnám én megérinteni azt a fönti Magic Tower-t, ami meggátol abban, hogy... Ahhoz tudod, mire van szükségem, Anarhi? Erősebb csákányra. Hát tudod, mik az erősebb csákányhoz? One of your little snots dug into a lava lump. Nagyon jó. Hát ez szuper, Mi? Szotyi. Mi történt? Ez mi? Hey, Tristan! Stop that! Én mondtam, hogy én nem erre jönnék. Alapvetően elkezdtél erre ásni, én csak azt folytattam. Tessék, itt a All lyukad. you did in class was shoot slimy spitballs at me the whole time. Your gold vein is nearly exhausted. Mindjárt ledolgozom azt a részt ott. Tessék, spell. Oh, végre, köszönöm szépen. Ez iszonyatosan megkönnyíti amúgy a dolgomat. Úgy mondod, mintha eddig nem csináltam volna semmit. Nem csak mondom, hogy ez nekem kurvára jó. Azzal, hogy a resource tudok spawnolni orbaszájba, annyi dolgot meg tudok csinálni, végtelen trepet tudok tenni annak. Végtelen trepet.
Gyerünk már! Nagyon jó. Payday! Creatures are collecting their pay. Treachery! The enemy is attacking my creatures with that magic tower! How rude! Forward, creatures! Do something about that! Even if some of you die, that is a sacrifice I am willing to make. Ezt tudom, hogy te ezt teljesen Ezt az áldozatot Anarchi szerintem meg tudjuk hozni. Hát én dolgoznék rajta, csak én nem férek hozzá, mert valaki abba hagyta az exkavációt. Úgy Nem tudom, se... hát igen, abba hagytam az exkavációt. Adjál eszközöket. Utca nélkül is át, csak lassan. Nem úgy. Enemies are in the dungeon. Hey, Tristan! Stop that! Firing on me is against international law! As if you were ever interested in international law! All you did in class was shoot slimy spitballs at me the whole time! Minek jöttem vissza ide segíteni? Most nem kiabáltam. Egy szóval nem szóltam semmit, hogy esetleg gyere vagy ilyesmi. Kérlek, ahhoz, hogy fent tudjam felszínni, 250 darab mötyire van szükségem. Milyen mötyire? Hát, gonoszságra. Azt tudom. Azt tudom, hogy ez neked cuccba kerül. Mindegy, mindjárt kapom magamat, azt megyek ki megint expedíciózni. Nem ássák ki azért. Most már megvan ott jelölve egy jó ideje, de szarnak rá. Látom. De az, hogy eljussak odáig, az... Kész szépen level 5-ön van, és 250 kell a következő snot fejlesztéshez. Mondjad, mit adjak, Anarchi. Evilness kell, nem tudom, hogy honnan. Azért defentének is. Mit? Nem, még mindig nem tudok manából Evilness-t generálni. Azt, igen, azt én is tudtam, hogy azt nem lehet. Én legalább megpróbáltam. Igen. Jól tetted. Miért van ilyen kevés csirkénk? Visz, hogy miért van kevés csirke? 30/42 van, az egy csomó csirke. Hát de az előbb 19/42 volt. De most többen vannak, mint ezelőtt. Igen. De mármint úgy értem, hogy egy fél perce
Jóval Meg gondolom kevesebb volt. bezabáltak a srácok, aztán most termelődik vissza a kódkodok. A guberek. Guberátorok. Hát például a guber tudom fejleszteni teljesen haszontalan módon. Treachery! The enemy is attacking my creatures with that magic tower! How rude! Forward, creatures! Do something about that! Even if some of you die, that is a sacrifice I am willing to make. It's payday. Hey, Tristan! Stop that! Firing on me is against international law! Annak neked szükséged van Magic Battery-kre? An international Nem law. tudom mi a pékfasz All az. you did in class was shoot slimy spitballs at me the whole time. Magic batteries allow a wide range of work units to be powered by magic rather than the work of a little snot. Oh, I see. Azt én tudom itt lent használni. Jó, akkor köszönöm, hogy válaszoltál a kérdésedre. Treachery! The enemy is attacking my creatures with that magic tower! How rude! Forward, creatures! Do something about that! Even if some of you die, that is a sacrifice I am willing to make. Enemies have entered the dungeon. Valahogy lehet forgatni a képernyőt, nem? Én még nem találkoztam ezzel a lehetőséggel. There goes another village up in flames, while my stepbrother hides under the table. Like that time at Vladimir's birthday. You promised to never speak of that! Never! Van itt egy hős, azt nem fogom tudni lecsapni. Menjek haza. Aha. Várjál. Ilyet. Nem kell az összes unitoddal, csak valakivel. Az a baj, hogy nekem most innen nincs lehetőségem csak egy unittal menni. Jaj, basszus! A gold vein is almost exhausted.
A játék szerint valamilyen supply-okat kéne interruptolni, de hát nem tudom, hogy honnan. Hey, Tristan! Stop that! Firing on me is against international law. As if you were ever interested in international law! All you did in class was shoot slimy spitballs at me the whole time! Meg az a fő bajom, hogy szívesen dolgoznék ilyen izékkel, élőhalottakkal, csak annyira rohadtul nehéz őket összevakarni. A new area has been unearthed in the dungeon. Anarchi. Megindultam a felkiáltójel felé, amerre kértél. Megtaláltam a törpéket. Aha! Mesélj még erről a történetről egy kicsit. Vannak vagy ketten? És jönnek is felénk, hogy egyelőre ketten vannak és el vannak. Egyelőre úgy el vannak. De ez változhat. Nagyon jó. Majd szólj, hogyha esetleg ilyen úgy felénk kacsintanak. Pislantanak, néznek. Van egy ilyen nagy gemjük. Gondolom az ott a dungeon hártjuk. Ja, akkor az így egyből az ajtóban van, szóval az nekünk akkor kifejezetten jó. Mégis tudtál a fotokkal izét bontani? Most már igen? Akkor van még egy keményebb kő amúgy annál, mint amit most bontottál. Hát van még egy keményebb kő, igen. Az a fekete. Nem, van valami olyan, hogy Greystone. Azt nem tudom még. Hát én sem, de az 5-ös szintű slot kell ahhoz, hogy tudjad azt bontani. Vannak nekik egységeik. Stone Guard, Pyro, Bombardier. Aha, megjött valami Goat Rider. Ez olyan, Ja, hát... egy hős. Nagyon sok mindenki lenne Goat Rider. Tristan did not seem pleased. Talia, you barbaric monster! Those honest villagers didn't do anything to you. I will soon capture you again and put you on trial. Thanks, but one road trip in the cage with you was really more than enough. Brother dear. Megint itt egy hős. Nem bírok. Tristan, stop that! Firing on me is against international law. As if you were ever interested in international law! All you did in class was shoot slimy spitballs at me the whole time! Közben a törpék is egyre többen vannak. Mined out a gold vein. The burrowing evil had discovered a buried exit to the overworld. Úristen, mekkora evilness van most ott a teleportban. A new area of the dungeon has been discovered.
Azt a nagy eviln, ezt azt hogyan kell fölvenni? Oda megy, a Snot is fölveszi. It's payday. There are enemies in your dungeon. Kellek vagy menedzseled? Kellene fogsz, mert van benne egy híró. Már fixen kapunk hírót, úgy látszik. Ja, és a hírót alig sebzem konkrétan. Nem azt Warrior. Talia, you beast! Stop tormenting those poor villagers! Pick on someone your own size! Says the guy hiding behind the giant magic shield. Ő az, aki mindig pofázik nekünk. Ott van 350. Warrior nagyon jön. Jó, mindjárt visszamegyek. Mondom. The horrific Sarkon evil van. had destroyed one of the villages surrounding Hero's Gorge. Tristan did not seem pleased. Talia, you barbaric monster! Those honest villagers didn't do anything to you! I will soon capture you again and put you on trial! Thanks, but one road trip in the cage with you was really more than enough. Úgy nem tudom, azt írta, hogy ne hagyjam, hogy supply-ok menjenek valahonnan valahol, de hát sehol nem megy egy büdös supply sem. Igen, emlékszem, hogy azt írta, de én nem tudom. Kérdezzek nézőket. Space. Nézzük, azok nincsenek itt, el vannak bújva.
tormenting those poor villagers. Pick on someone your own size. Says the guy hiding behind the giant magic shield. Kitaláltak volna egy kicsit több szöveget neki. Creatures are collecting their pay. Szerény véleményem szerint. Abszolút egyetértek veled, Anarchy. Sajnos ez nem így működik. Működhetne így. You have lost a creature forever. Mi? Meghaltak ketten. Ja, az fent nálad, jó. Fú, ezeket leizzadtam. A new area of the dungeon has been discovered. Jajjaj. Ez mit jelent pontosan? Megint megnyitottál valamit. Nem tudom mi ez. Van 3 nagyon gyanús köcsög a közepén. Egy olyan szoba közepén, ami elvileg fekete fal volt. The towerless evil still did not have the magic tower under its control. Mentally slapping its forehead, it set out to change this. The damage done by the creatures is increased by 10%. Perk potion level 1. Tweaks, this was converted into a powerful weapon, capable of taking areas of the map under fire. Just what I need. With this, we'll destroy Balderon. I mean, Hero's Gorge, of course. Go ahead, lock and load, and then we'll throw some pies at them. Men, I see the fear in your eyes. Pont elég a szoba, vagy Evil has taken the kell egy tower. nagyobb zöld? If we do not do something, Növelni kell the még a shield zöldön, will vagy eventually 19 per collapse. 19 mondjuk, akkor ebből pont jó, nem? The Na, a time démonok has not 3 yet helyet come foglalnak, to és így nem despair. kell szóval. For there is a De solution. Azt tudom, nem arra gondolok. Banner shipments. A It seems that Tristan had not been dropped on his head. zöldségeidre. As some people claim to be the case. Majd kell with még his növelned, csak stepsister. most az Evil Nessem az nem And so túlságosan. he ensured that in the future, Ó, bejöttek Mana ezek would be közben meg. shipped overland Most with the nézem. shield. Onwards, comrades! Clear the way for the first shipment! What? What a jerk! Forward, creatures! Stop 'em! Tear 'em apart! Smash 'em! Cut 'em apart with... The nefarious evil had stopped a mana shipment. Instead of strengthening the shield, it would now be stored in the dungeon instead. Ah, that's the way I like it. That's exactly how it's supposed to go. Men,
Even though we have suffered heavy losses, all is not lost. The shield is holding, and rescue is at hand. Tristan saw a danger emerging as mana became scarce in Hero's Gorge. From now on, 2 shipments set out. Hogy a jó rohadás álljon belül, hogy 2 shipmentet akarsz küldeni a gyerek meg? Na, akkor megtaláltad a shipmenteket? Hát sajnos. Miért mi a baj azokkal? 90% hogy mi fog következni, hogy 2 felé fogjuk küldeni a dolgot. Menjünk. Oh, my desperate brother sent out 2 mana shipments at once. What a loser. De... Talia and the ghastly evil had discovered some dwarves who had made themselves comfortable in the dungeon. Unfortunately, they were blocking the way to the magic tower. Ne, baszki! Creeps really have to hang around Ne, baj. hülye vagyok. underground. One of those Semmi. basil trogs Ja, azt hittem én basztam el valamit. drives them off and suddenly they're everywhere. And all because they wanted to dig up some mithril for their elf friends or something like that. Whatever. Hurt them, beat them, make little clay basil trogs and bash them with those. One of the mana shipments met its inglorious end at the hands of absolute evil. Nem fogunk utána élni mi. Hát mondjuk. These mana shipments are No. easy to destroy than butter. Well, okay, destroying a pound of butter just like that is pretty difficult too, because you get sick pretty quickly and, oh, whatever, just break more stuff. Men! Even though we have suffered heavy losses, all is not lost. The shield is holding, and rescue is at hand. Tristan had now fully perceived the threat Talia and the transport intercepting evil's army posed. From Kéne now bővíteni az on, zöld 3 helyet. shipments would set out. Már is. You have lost a creature forever. Istenem, ez a... Jött ide egy Warden. Azt itt gyilkolja az embereket bent. 3 mana shipments hurriedly made their way to Hero's Gorge. Na, hulp. Nem tudok hulpolni, most... Bakker... Te idézd meg odalentre 2 nyomorultat, és vegyél fel új embert. Istenem. Tessék, ilyen, meg egy ilyen.
payday. You have lost a creature forever. A mana shipment was destroyed. The destructive evil's creatures destroyed a mana shipment. One of the mana shipments met its inglorious end at the hands of absolute evil. Men! Even though we have suffered heavy losses, all is not lost. The shield is holding, and rescue is at hand. Megint megjöttek. Faszom. Van lent 3 embered. The mana shield had been destroyed. Heroes were now lay defenseless before the devastating evil's army. Fine! Come on, creatures, finish them off! Knock them out! Igen. Throw wax crayons at them! Kezdtél mondani valamit. Hát, hogy hogyan kell az embereimet előhívni, vagy hol vannak ezek, hol látom a unikjaimat. Zöld pöttynek kéne lenni a térképedön. Aha, csak zöld pöttyökkel vagyunk tele, köszi. Van kicsi és nagy zöld pötty. Én itt nem látok lent semmilyen hőst. Hát már harcba küldtem őket. Aha. A Relaxation Chamber tényleg a manámat viszi el. Hát meg relaxálnia kell a démonoknak. Szerinted az viccből spa nekik? Adom meg azt... Pihengelnek egy sort. You have lost a creature forever. Kiütjük őt meg őt, aztán hazateleportálok és
Próbálunk bedolgozni, mondjuk a dupla torony az kellemetlen Payday. lesz. Creatures are collecting azért. their pay. Nem, mindjárt. Van egy oda kíró, akit nagyon kell csapjak. The shooting Akkor evil elkezdek aimed the ásni. magic tower's cannon at a target. Úgyhogy itt akkor kapok evilness, hogyha föntölöm meg a nyomorultakat. Hát mert ott fönt vannak rá szemtanúk. Figyelj, mert valami potion-öm, te erre tudsz valamit? Ja, mondtam az előbb, hogy találtam 3 potion-t itt a izébe. De... A törpéknek Aha. a raktárába. Figyelj, nézd, mit nyitok meg neked, tessék. Mit nyitottál meg? Expert spells. Mit? Nem. Kéne több mana tároló, nem? Ja nem, úgy sincs, hogy négy tele. Jó van akkor. A izé eléggé zabálja, úgyhogy azért nem aggódom túl. Hát de még lehetne még több manánk, legyen még több tudtunk. Ez 400... 600... Még ehhez kéne valószínűleg még 650, 1250 evilness. Eségtelen. Mákos spagettűt így jószrakozás jelent, de nem jól tett eddig, és akkor csak ez. Totyi! Mondjad, Bebontod magadat a szukubuszukhoz? szukubályokhoz? Sárga felkiáltója. Persze. Nem is ezt kellett volna. The magic tower was once again available. Újra elérhető a varázstorony, anarchi. Tudom. The magic tower firing evil chose a target. Ó, tripla ágyús torony, nagyon szexi. And the mana hoarding evil's little slot had unearthed the mana ball. These beings were known for consuming mana. As if that were not disturbing enough, they also became more powerful or even reproduced in the process. Úristen, Made sense to secure the Arcanian well. hol vannak a hőseim? Hát föntelik őket lefelé. Az baj. Találtam ilyen kis geciket. Aha. És mit csinálnak a fent említettek? Megeszik a manánkat és ebből nőnek.
It's payday. Rémesen szexi hangzik. Nincsen túl sok pénzünk, Szotyi. Ja, most éppen nem a pénzzel foglalkozok. Ezek oda se értek hozzánk. Azt hiszem, hogy a szukubuszokhoz bontod magadat, azt vele fel. Oda megyünk. Oda megyünk. Hol vannak a snotlingok? Mit csinálnak ezek most? Ásnak. And one manivore had eaten so much mana that it had evolved into a large, much stronger manivore. Hol? Mi? Ó, úristen, anarchia, a szukubuszaitok azok... Leszukubulhatnának engem. Mi történik? Hát ezek a menivórok... Ezek... Van velük problémám. Oh, yes, we sure showed that. That was a nice little warm-up. Oh, by the way, did we manage to kill Tristan too? Is he lying around here somewhere? Talia test-speared several of the dead heroes, but there was no sign of Tristan. Apparently, Talia had failed to notice that the latter had already absconded some time ago. That kind of spoils the joy of victory. Amúgy eddig ennyit csinál, hogy elfut előlünk. Of course, this is only the 6th mission. It would probably be a bit too much to ask if the whole thing with Tristan was over now. I could definitely drag out his demise, let me tell you. Believe me, I can be very creative. But enough of that. It's time to finally get to that council of little snots, get a new vessel, and then finally finish off those heroes. The ascent. Talia set out to reach the mountain Na jó, summit nézzük, to mit meet kell the csinálnunk, venerable mert council of meg kell little csinálni az snots. ascentet But valahogy. the Use inhospitable dynamite terrain was battered by raging storms destroy 10 and was heroes in home the to ascent. stubborn dwarves. És expose no unit to storm in the ascent. Jöttek az a storm. New skill. Tudós orkokat fogunk fölvenni, Szotyi. Hát ennek én úgy örülök. Hát te semminek nem örülsz. Az ember Őszintén szóval szerzőket... a tudós orkok nem voltak benne a munkaszerződésemben. Nem az évben, az enyémben vannak benne. Why is that taking so long? Come on, get off your lazy asses and bring that dynamite over here so we can get that darn artifact thing out of the ground! But the storm, Milady Queen! How are we supposed Milady to Queen! Call me lady. You can go find the doctor to certainly remove my boot from your arse! That little breeze ain't no storm, you candy asses! Besides, we're looking for that artifact so that it can protect you precious little cupcakes from the wind! Now, get a move on, bring that dynamite over here, and let's get the fireworks started! While the dwarf queen was digging in the mountains, Talia had completed a portion of the climb to the summit. What, pray tell, do you mean portion of the climb? I just did my cardio training for the next 3 years. Is it just me, or do I end up climbing some peak in every damn part of this series? Important things seem to have a penchant for hiding in remote places, and the Council of Little Snots was no exception. Talia had to reach the mountain peak.
the Council of Little Snots could be found there. She would have to gain access to it via the Twisted Cave system. For this reason, and of course because of the many heroes who kept appearing, it was imperative for her to build a dungeon here. Okay, good idea. And I can take a short breather. Okay, creatures, you're up. Dig tunnels, find dwarves, and pull out their beards. Ez tervnek tűnik. Nagyon jó, és nincsen végre démonunk, meg semmilyen vackunk. Jó, nézzük, hogy mink van. Kapsz még snortlingokat. Mert ennyire jó fej vagyok. Van ilyen voodoo brewroomunk, basic potionünk és complex potionünk újonnan, Szotyém. Egységesen már normálisan velem. Hát tudunk voodoozni. Meg kaptál még snortlingokat. Mennyi van itt? Egy. Mennyi hely van még itt? 1, 2, 3. Ami... I was just reading my Horde Exploitation for Experts handbook and came across something about a voodoo brew. The voodoo brew was a shamanistic site for the Horde. Little Snots could make potions there that could be used much like spells. And I only hear about this now? Damn, I could have used that thing 5 missions ago. It probably could have been used to corrupt... Oi! There's stuff climbing around my mountains. Looks like it's time to clean the house. Throw that garbage back into the valley! Ugh! Those repulsive goody two-shoes, goody dwarves. Ah, whatever. We'll show them. Go get them! Take them down! Wash their mouths out with stale soapy water. Paint fake moustaches on them. It's payday. First Horde potion bubbled happily away, waiting to be used by the potion throwing evil.
Hogy tervezed, akarsz manákkal foglalkozni? Hát több varázsolni te szeretnél, nem? The voodoo brew Persze. had been built. Little snots could now brew wonderful potions at an alchemist's cauldron there. A raging storm roared over the mountains. Whether heroes or creatures, they were all massively hindered by the strong winds. Perhaps this artifact the Dwarf Queen had spoken of really did exist. Pretty damn coincidental that this artifact should be located somewhere around here, right where we need it. Indeed, but the writers of this series have never been known for their excessive creativity. True enough. Good for us at any rate. If that thing is anywhere here to be found, I won't let a single little snot rest until it is dug up. I will, however, allow myself a little break in the meantime. Jó, még egy perc, utána fölmegyek. Ennyi van, ennek 6k HP van és 6-okat sem, ez nem olyan fog. Talán meg is fogom csinálni. Nagy normális körülmények között. Talán a kincstárat növelhetnéd, vagy nem tudom mit csinálsz éppen. De seplegetek otthon az embereink, Szotyi. Jó. Ha, uram. Az a baj, hogy nincsen ajtóm. És azért ilyen szar az efficiency. Milyen efficiency, hogy tessék otthon az Storm ajtón? passed and lost strength. Now was a Köszönöm good szépen. time to hit the overworld to earn some evilness there. What now? But I just made myself a cocoa with unicorn marshmallows. I mean, absolutely true. That's what I thought. Forward, Cocoa creatures! with unicorn Out into the marshmallows. cold with you. Tökéletes. Pillage, plunder, move trail markers. Tudósok... Mindig csak a kokain. A tudósok hisznek abban, hogy tudnak kutatni. Ding dong, it's payday. The onrushing evil had applied horde speed to its creatures so that they could run and attack the enemy even faster, or escape more quickly, whichever was needed. The healing evil had poured a healing potion on its creatures to wash away their bruises and boo-boos. Oh, isn't that nice? Úgy megtaláltam a szomszédságot. Milyen Jól látom. szomszédságot? Valamit. Legalábbis a térkép jelzi, hogy van itt valami, de... Az az arany! Úgy gondolod? Aha, hát ez egy aranyrögre emlékeztet engem, ilyen kis aranyszínű rög. Én bemegyek. Your gold vein is nearly exhausted.
A storm was soon brewing. Without the protection of an artifact, the shivering evil's creatures were sure to find it uncomfortable out there. You have unearthed a new area in the dungeon. Most direkt terület ki a fönti aranybányát? Mi? Mire gondolsz? Ja, semmi, ezt jobbra ásol. Megyek én mindenfele. Once again, a jobbra, thunderous balra. storm hit the mountains. Azt mondja... Tessék, kimaxoltam a snorkelingjaidat. Valakik bejöttek a izébe. Majd mindjárt lent vagyok, mert nem esik az eső. You have unearthed a new area in the dungeon. The storm cost a hero his life. Hát élet az ilyen. It's payday. Mondja, az új üzletjószrokozás, annak találtam neked egy másik kettes sort. Ja, hát igen, látszik. Tipikusan olyan tárgy, ami biztos, hogy nem teszi tönkre a játékot. Nem. Úgyhogy az aranytermelésünk nem létezik. Anarchi. Nincsen fejszém. Nincsen csákányom. Meg igazából, mivel nem vagy itthon, ezért nem igazán merek mászkálni, mert múltkor meglettem szólva, hogy miért nyitok be különböző zónákba. Nem azért lettél vesz. Nem. De! Nem. Mondjuk bármikor az tudok jönni. Nekem meg Evilness kéne szereznem, hogy végre unlockolja a dolgokat. De arról nem én. Azért én nem tehetek semmit, Anarchi. Szerintem ebben megegyezhetünk. De abban, hogy pénzt szerez, azzal te tehetsz. Hát azon meg dolgozom. Próbálom keresgélni a báját. Discovered a wagon full of dynamite. This could be used to clear weak rock formations out of the way. Great! Tristan was still here. I could tie him to the wagon, and then... never mind. Big explosions are fun just the way they are. Come on, let's blow something up. Your little snots have completely mined out a gold vein. Azt, hogy nagyja beleérne be. Szinte biztos, hogy bele fogok mászni valamivel, Anarchi.
eléggé valószínű. Csak mondom, hogy tudjál róla, hogy itt bele fogok mászni valamibe. Vagy pókok lesznek itt, vagy nem tudom. The severely self-restricting evil only had access to healing potions. Further research allowed it to spur the production of even more powerful potions in the voodoo brew. In the voodoo brew. It's payday. Megint a hülye vihar. És azt mondja, hogy... Ez csak pénz, bekerül, ez csak pénz, bekerül, ez csak pénz, bekerül, tökéletes. Another storm was brewing. Halljuk, következő követ tudunk barna követ majd velük. The storm raged with immeasurable force. One of the heroes could no longer resist the cold. Tudod, hogy van egy ilyen artifakt lent a föld alatt, amit ki tudsz ásni? Mire gondolsz? Ott jobbra van egy ilyen zöld felkiáltójel. Ja, oda már elindultam, csak olyan félve megyek oda, mert nem tudom mi az. Az kérszépen Artifact Conqueror of Storms. Jó. Ja, tényleg már csak egy hét is. Igen, jövő hétre van tervezve maraton. Az, hogy mi lesz alatta még, meg mi nem, az lehet, hogy befejezik a Baldur's Gate 3-at, hát de próbálom rávenni Szotyit valamire, kiderül még. Lethal Company is ott van a Medieval Dynasty, amit hogyha így akarok, ott tudunk játszani. Van egy pár gép, ugye a Root Trader-re biztos, hogy nem fogunk addig végezni. Tehát akad éppen mit csinálni. Amúgy miért? Hogy te a gigafél rövidebb úton mész, vagy hogy történik most ez a motek? Hát még szép, hogy... Jó, köszönöm. Edzőtermet azt direkt nem építesz amúgy? Edzőtermük van? Hol? Mire gondolsz?
The storm abated and moved on. Okay. 150 kasztnak. Your little snots have dug up a spider. Na, csak találtam valami jót végre. Hát. One of your creatures has died. Jó, kis snotok most már tudnak olyat. The artifactless evil still hadn't dug up said artifact. This was sad, as it would make the ascent to the Council of Little Snots significantly easier. Some of us just have more important things to do. Not everyone can sit in a warm, cozy recording studio sipping his tea and filling the time between 2 cigarette breaks with pointless drivel. A sima pók 1 XP-t ér. Az jó sok. És az elit pók az meg 150-et. A gold vein is almost exhausted. Egész hadseregnyi snotlingot kaptál amúgy. Ja, most azért vagyunk elegen.
Once again, a thunderous storm hit the mountains. Azt mondja, következőnek mi legyen. Megszűjük őket, mert kell. Enemies are in the dungeon. Igen, tudom. Tudnám értékelni, ha lenne még egy snot, aki potion főzne. Növelnéd egy kicsit a... Értem. You have unearthed a new area in the dungeon. Meg mondjuk tudod növelni esetleg annak a helyét is, hogy hány potion tudnak tárolni a srácok. Unearthed egy új areát. Hol? Ja, ott egy ilyen pocsolyát ott jobbra. Ja. Hát ahhoz az artifakthez nem igazán fogok eljutni. Miért? Hát mert itt a feketén keresztül kéne menni. Hát nyugodj meg, a kis snotok mindjárt gyúrnak. Elmondok, hogy a 6-os szintű snotok teleportálnak a munkájukhoz, nem futnak. És nekünk miért nem 6-os szintű snotjaink vannak? Kérlek azért alásson, mert nincsen elég gonoszságom ahhoz, hogy ilyen snotjaink legyenek. Mit szeretnél, öljek gyerekeket, vagy? Az mondjuk egy nem, tehát az már is egy elég gonosz dolognak hangzik. Nem, most föl fog menni és meg fogom ölni a jót, a jó good being-et oda fönt, aztán valószínűleg az elég lesz ahhoz, hogy legyenek teleportáló snotjaid. The storm had lost its strength. Payday. Hol látom azt, hogy mennyi... Amúgy a 72 capacity az kevés? Mihez? Hát te mondtad, hogy növeljem a potion capacity-t. Mert mindjárt, tehát én azt akarom, hogy ott 4 valaki főzzön a végére, tehát hogy én ilyesmiket szeretnék elérni, mert tehát ja. meg akarom nyitni a potion gyártást rendesen, mert jelenleg nincsen magicünk. Akkor mondjad, és akkor úgy intézkedek. Ha így mondod, akkor már értem, hogy mit akarsz. Érted? Én mindent mondok. Az a baj, hogy én is figyelek arra, hogy az achievementeket megkapjuk, és az nem a legegyszerűbb. Nem vedd neki. Azt csinálom, köszönöm. Volt egy darab evilness abban a ládában? Wow. Kérlek, hagyj konténeljem magamat. Meg kéne nyitni végre az izéket, a koboldokat, és hogy tudjak Hawaii-ban sebezni. Mit akarsz megnyitni? Koboldokat. Ez egy tech. Tek. Ilyen tik-tak. Iha. Az viszont nem. Azt köszönöm, azt nem kérem.
Na, gyere haza és költsd el a pénzünket. You've dug into a spider room. Éppen pókokkal harcolt, hogy hallom. Hát azért ez egy elég erős túlzás. The slowly stalking evil seemed to have already come very close to the dwarven artifact. Very close indeed. Micsoda? Here is the evilness. Gyerünk, ássatok. Another storm was brewing. It's payday. Kicsi az evil lesznek a szoba. De Jézusom! Én úgy hallottam, kicsi a szobája az evilnessnek. A few manivores have appeared in your dungeon. Hát ez nagyon jó. Abba most ástál bele önmagadtól. Nem. De? Én most nem ások. Én most nem ások semmit. De ott ástad ki az ott abban a malában volt, ahol most ott bővíted az evilness szobát. Ja, hogy az? Ja, azt meg kell verned. Gyerünk, öl. Úgy. The storm cost a hero his life. Most már mindenki tudsz ásni a kis srácokkal. A feketét még mindig nem. A fekete az pályaszéle. Azok a snotnigokat eléggé bénán dolgoznak a nagy hémántnál. He? Semmire foglalkozzál vele. The desirous evil's little snots had found an artifact in the underground. Once placed in a vault of evilness, it would unleash its power. Oh, wonderful. Once again, I did an excellent job. Move it, you lazy creatures! Bring the artifact to the Vault of Evilness, so that this freezing storm can no longer harm us. The storm abated and moved on. Dolgozom rajta. Mit mondod? The storm abated. Vége van a viharnak, emlékszem. Igen, azt mondta, hogy a potion-t azt tegyen be az evilness-es tésztába. The bonus-grabbing evil had stored an artifact in order to unleash its power. Tessék, manaszoba megnyitva. Király, köszi. Enemies have entered the dungeon.
A few maniballs have appeared in your dungeon. De jó. De kiástad a manát. Hát tudom, de bazzeg mi a fasz csinálják a manával, tehát... Úristen, mennyien vannak. És kezdtek enni. Hát, és fognak is enni. Amúgy pénzből nem akarsz csapdát csinálni? Nem szeretek csapdát csinálni, ameddig nincsen varázslásom. Baszki! Mi van? Hát ez kurva jó volt így. Mit tettem? Your army has just decreased in size. Semmit, a hülye manavórok bejöttek az egész banda mögé. Úristen, mekkorák lettek. Ja. Payday. Van az artefakt? Beraktam az Evilness-es A izébe. gold vein has been mined Ott van. out. De mit csinálok? Semmi, letettem oda, és akkor lesz volna egy csomó An Evilness. artifact was no longer properly stored. The absolute evil could no longer use its powers. Na, látod, tönkre is tette. Én teljesen tönkre, gonosz genya vagyok. The uninterested in potions evil had so far failed to unlock any more potions. It smacked once again a thunderous Én ezt az embert csípcsonton rugom! Haszd meg magadat! Pöcs! Tudd meg kazótitkait. Szerintem kazótitkait sose fogjuk megtudni. Thanks to the artifact, the broadly grinning evil's creatures were protected from the roaring gusts of wind, giving them an advantage in the fight against the heroes. Igen, csak nem szabad semmilyen eső érje az embereimet, nem sérülnem, nem szabad a stormba belekerülnem. Most már nem belemehet. Nem fog sérülni tőle, viszont egy achievement, hogy semennyire ne jöjjön a storm. Tehát ne legyek kint storm. Ja, értem.
A gold vein has been mined out. The storm had lost its strength. Payday! Creatures are collecting their pay. Tessék, már írtam neked a basicet. Köszönöm. Ha megnézed, most már teleportálnak a snotjaid. Kurva jó. Legalábbis azt mondta a játék, hogy azt kéne csinálniuk. Jaj, nyomják. Ezt viszont hogy nyitom ki? Ja. Voltam annyira skill 20, hogy az elbasztam. Tehát... nincsen több, amik... Hey, that's another rock formation I can blast away with dynamite, right? Great. Finally, something is happening around here. Hát az a baj, az... igen, dinamittal robbantatnám be, csak valakinek nincsen dinamitja, biztos nem én vagyok. Mondjad, hogy csinálják dinamitot. Hát fingom nincs. Szóljál, amikor potion gyártást följebb húzzam. A terület kész van rá. Na, hát azt elhiszem, csak... The complex evil now had access to complex potions. From now on, little snots could also make these at random in the voodoo brew. In the voodoo brew. Hát egyetlen ezt most így a voodoo brewhoz. Hát azt szeretne valamit még behúzni belőle a játék. Azt minek bontott ki? Ja. Azt, hogy arra fognak most már menni a Dungeon Hearthoz.
Merre? A legrövidebb úton, amit kibontottál. De nem bontottam ki nekik utat. De ott van. A workshopon keresztül, hát ott van 2 ajtó, nem azt levettem. Nincs ott ajtó? Nincsen. Ott véletlen be volt bontva a fal. Most vettem észre. És azt raktam helyre. A hero fell victim to the icy storm. Ajjaj. Jó van. The boom screaming evil had used the explosive potion, making for an effect-filled blast. This could not only harm enemies, but also set fire to easily flammable things, an explosive mix. Sajnos. Ja. Elejében. The storm abated and moved on. Nem tudok bemenni a Good Beinghez. Hát ez szomorú. Miért? Mert ahhoz, hogy bemenjek, az időmtöt kellett volna használni, és mind a 3 kocsit elhasználtam, hogy megjön az achievementünk. Értem. Ennyi, még meg kell néznem, hogy az a meteor esetleg hat-e rájuk majd, de még nem tartok. Én lesz azt a Hammer Towert lezúzni. The gym rat evil had used horde strength. This would allow its creatures to hit even harder. The fetid evil had used the poison potion, releasing toxic and highly flammable fog into the dungeon. Doesn't that sound fun?
Én csak nem a dungeonbe engedtem be. Teszel majd még egy Potion Brewer? Persze, hogy teszek még egy Potion Brewer-t. Nem tudom, hogy állnak a módjait, hogy mennyire vannak elhasználva, mennyire van rendjeltek. Anyanya and the exploratory evil had discovered a new entrance on the overworld. This would give them access to a previously inaccessible area of the underground. Oh, good. We're finally approaching the top of this damn mountain. Go, creatures! Smoke out the last few dwarves. Flatten them. Steal their wall decorations. It's payday. Your Goldstein is nearly exhausted. Úristen, mi ez a sok enemi? Úristen! Ezek mikor kerültek ide? Örpék most! Once again, a Jönnek, thunderous jönnek. storm hit the mountains. Tudom, itt vagyok. Jönnek! Tudom, itt vagyok, nyugodom. Tudom, hogy így dolgozom rajtuk, mindjárt meghalnak. Ahogy most már a potionnal is tudsz ám dolgozni. Az nem tudom mire jó. Figyelj, mit tudok, várjál, hol nézed? Meg van most itt a éppen a- mellett, figyelj, a melletti részt látod? Mined out. Ahol a, nem is, a potion gyártó melletti rész alatt nézzél? Igen. Goldvein csináltál belőle. És szerintem, ha bármilyen falat beásod, amit te tudsz tenni, azt is azzal tudom alakítani. Aha. Jó, hát mondjuk nem lettek túl gazdag vények, de vény lett. Érted, de ezt majd ott tudod tenni a következő földgyűrő cuccokra így. Úgy meg a potion ugyanaz, mint a spell kb. Hát csak igen, csak ugye a potionhoz ugye hát azt gyártani kell. Jó, a manát is, de Igazából minden gyárt, azt nem. The storm had lost its strength. csináltam egy explosive potion-t. Cool. The excavating evil had found a new passage to the surface. Even though the dungeon was completely flat, this still led to a much higher position on the face of the mountain. In keeping with this, as if some invisible line set by level designers had been crossed, the storm outside intensified. It seemed like the raging winds would last even longer from now on. Hallottad?
Jó hír. A végét nem hallottam. Sokkal rosszabb lett a vihar odakint. Ja, az jó. Megint ott vannak elemik a dungeonban, szóval csapdákat kéne Megyek. építeni. Próbáld ki a mérgező potion, meg van ott robbanó potion, meg van ott egy csomó minden. Úgy csak, hogy megfordulsz egy ilyen ne, a mérgezőt teszed le előbb, mert az gyúlékony is az a gáz. Ó. Oh. Hát és az kigyullad. Értem. Hát őket nem hagyja meg igazából az, hogy én itt izzadok, mint kurva a templomba. Hogy is nem, halloklanak azok. Tessék, megjutottam a 2-es szintű csapdákat, Szotyi. Ők most hova mennek? Payday. Nem tudom. Ahogy nézem, tönkre idegileg. Van egy köcsök healerjük. Tudom, jövök lefelé. Jószeg az aranyunkért jönnek. Jaj, anyám! Ó, bakker! Kérdőzők jó trükközást! Mert az ugyanaz lenne, aki a Stanley Paradoxban volt. Igen! Igen, ugyanaz. Van egy ilyen nagyon közkedvelt narrátor amúgy. Őt szeretik mindenhol használni. Nem tudom, hogy nézted, hogy kaptál magasabb szintű csapdákat is ám. Nekem az ugyanolyan szintű, tehát az nekem ugyanúgy csak egy sima csapda, tehát... Unlock level 2 for simple trap, ha nem csodálni tudod fejleszteni őket? Nem, semmit nem tudok csinálni egy csapdával. A csapdát leteszek és akkor az van. És az, hogy te level 2-re fejleszted, az azt jelenti, hogy passzív lesz. Ezt a cuccot ezt megkapja a level 2-t onnantól kezdve az összes csapda. És akkor... The researching evil. Another storm was brewing. Nagyon jó. Jönnek! Hol? Nem tudok Enemies könnyek? have entered the Ugyanúgy föntről. The storm took its deadly toll Na among légy szíves, ne robbass fel az embereimet! Itt most szopat, ugye? Nem láttalak megjelenni.
És nem szoktál ilyen gyorsan reagálni. Mentségemre szóljon. Vihar van kint, nem tudok kint lenni. Intercept patrol. Az hol az anyámban van az a patrol? Hát hülye vagy? Ez a halál tökén van. The optimizing evil used improved dungeon to massively increase the efficiency of one of its rooms. Milyen roomnak növelt az efficiency, efficiency. Amilyen szexin kéken világítanak. Oh. Payday! Creatures are collecting their pay. Nem akarsz embereket fejleszteni? Embereket fejleszteni. Hát... Mindenki max szinten van. Értem. Ezen tűnik föl, de egy folyamatosan gyakom lefelé a hírókat. Cannot be built within the room. He? És ez miért szoba? Mi? Hol? Ez nem szoba. He? Hé? Részeg vagy játék? Bárcsak az lenne. A gold vein is almost exhausted. Your little snots have completely mined out a gold vein. Tudsz potion gyártani amúgy az izével, a spellel. Tudom. Úgy csináltam az a legelső robbanósomat. Meg és másképpen nem tudom hogyan kell, gondolom automatikusan gyártják. Hát az izék, az a 4 cucc, amit szeretel, az főzi ki. Ja. Úgy van, hogy ugye alapból csak Healing Potion meg Horde Speed Potion van nyitva, hogy megnyitom ugye a Basic Potion-t, meg a Complex Potion-t, az ami ezeket a bónuszát adja. Boostot. The storm abated and moved on. Jó hír. Oi, dads! Surely you're not going to let those vermin take away our good dynamite now, are ya? Come on, you maggots. Get outside and guard that stuff! Azt hiszem most fognak ideérni az osztak, nem? Your little snots have completely mined out a gold vein. Sajnos Meg igen. is jöttek. Tudod menedzselni őket, vagy kellett? Hát szerintem tudom menedzselni.
The rock there looked a little porous. Some dynamite could probably get it out of the way. Talia and the demolition-loving evil had used the dynamite they had found to blast a few rocks out of the way. In accordance with good old computer game logic, some treasures tumbled out of the blasted rock. Great. We really deserve this for all the hard work. There should be an achievement for this, I think. I said so. I love video games for their important contribution to culture. Come on, let's blow up some more rocks. Payday! Creatures are collecting their pay. Ezeknek miért a pénzünk kell? Most kikről Amúgy. beszélsz? Hát Hát most miért nem, megint mert amúgy törpék, érted? Tehát, hogy... More rock was destroyed by exploding dynamite. Ha túl sok a evil cuccunk, akkor ha gondolod, researchben nyugodtan jöhetnek a level 2-es passzok. Mindjárt. Éppen harc. Gyere már ide. Nevermind, majd intézem. De, most mit szeretnél? Semmit, spellekből a level 2-t. Tessék, meg vannak itt van advanced spellek. Köszönöm. Még több csirke férjen el. Úgy. The storm cost a hero his life. Csak gondoltam, jelzem, hogy akár több mana termelőt is majd betehetsz, mert hát egészen szépen el lehet pörgetni a dolgokat. Ezen nem múlik a narhi. Csinál, vagy majd a mana szobátnak föntebb viszem a kapacitását. Ja, még ennyi idő van vissza, még az volt, jó. Akkor 2 percig még ülünk rend. Akkor mi van itt fejleszteni? Igen. Boldness.
kilométerben érhet is gyorsabban. Ez az, micsoda efficiencia van itt kérem folyamatban. Meg így gyártom az aranyat közben a dungeonben. Enemies have entered the dungeon. Payday. Úgy ne felejtsd most, hogy van meteorod is, meg ilyesmik is. Azt nem gondoltam, hogy lehet itt lent használni. Hogyne lehet, meteor, szotyi! Ezért mondtam úgy, hogy csinálj még mana termelés, mert így elég gyorsan el lehet szórni a manát pillanatok alatt. Amúgy 400-tól 800-ig tesz bele pénzt a Gold Vein-be. The storm had lost its strength. Csak mit szeretnél te most? 400... Manivores have appeared in your dungeon. Akkor jó van, akkor. Föl voltam rá készülve, hogy ott bazd meg abba az egy darab blokknyi manába tudja, hogy lesz egy manavor. Csak arra várt, hogy ott lehessen. Hát bazd meg, és hallod, hogyha vagyok olyan hülye és egyből elkezdem megépíteni tudod a izét, a szobának a tájlozását abba az irányba, akkor így befolyik oda így az összes mana, és egy másodperc alatt lesz akkor bazd meg, hogy nem bírom megölni. Hát azért akkor csak nem lett volna, nem tudod megölni, de... De az előbb még te is küzdöttél a híróiddal. Hát ja, mert hátulról elkapta a healerjeimet. Annyi elit elég lesz. Ó, tényleg, mert így hárman nem vagyunk még benne ebben. Hogy ez amúgy... Igen, én azt tudom mondani, hogy ha szereted a Dungeons-ért, bocsi kérő, hogy most válaszolok, csak az agyam szét van hullva. Igen, mindenképpen megéri az árát, szerintem borzasztóan jó kis játék. Én alapvetően nagyon szeretem a Dungeon, nekem baromi tetszik a narrálása és az egész történetnek általában. Ugye ezen kívül ott van még az, hogy ugye lehet kóban játszani, amit én alapból szeretek. Nem szóval ki is jól el van lent a hülyeségekkel. Nem úgy akarod, vártunk arra, hogy te csinálod a fönti részt.
Jó, ez itt nekem. Hey, that's another rock formation I can blast away with dynamite, right? Great. Finally, something is happening around here. Payday! Another storm was brewing. The slimy evil had used slime barrier to seal off an area of the dungeon from enemies, as well as its own creatures. The storm raged with immeasurable force. One of the heroes could no longer resist the cold. Ja, az csak én izézem itt a... mi a fenét. Your gold vein is nearly exhausted. Your little snots have completely mined out a gold vein. Szeretnél valamit fejleszteni? Nem. Biztos? Biztos.
portált kéne nyitni, nem? Kéne a portált. És itt mivel ki van törve most már erre. The storm abated and moved on. Na, most már Payday. 6000 manát tudsz Creatures are collecting kitermelni. their pay. Nem Krisztál. Enemies are in the dungeon. Hogy hí! Kezelésbe vettem már őket. Bepörgetem a termelőidet, hogy jobban manázzák a manát. Helyes. Ha nem figyelsz arra, hogy milyen pósvényeid vannak. Nem, nem. Pedig fontos lenne ám. A new Another entrance into the underground. Excellent. I bet it will take us all the way to the peak. All right, creatures, take that thing and wipe out all the guards. Hát ez nagyon jó. Mi az? Hát ide nyitottak a... Én voltam, nyugi csinálom. Na szép. The mountain climbing evil's creatures had now almost reached the top of the mountain through another exit from the dungeon. The Council of Little Snots was almost within reach.
volt, hogy így Mr. Shazam visszaket nyeltek, és... Loptam egy adag tyúkot. Egy kis csirketolvaj. Vagy ahogy mondhatnák, csirkefogó vagy? Mindegy. Tudod, hogy jó éjszakát, Once again, a jó éjszakát, thunderous olyan van storm hit the nekem. mountains. Ding dong, it's payday. És pont akkor jöttem, amikor megjött a vihar. Hát mindegy, most már. A hero fell victim to the icy storm. Valamilyen szuper kaput nyitottam ki, nem tudom, hogy azt látod-e. Látom, hogy van itt egy másik kapu. Nem, ez az a kapu, ami volt eddig. Ez az a kapu, ami volt eddig. Ez az egyik kapu, amit most nyitották ki. Azt mondja, unlock the iron door és a strong room door unlock. Ja, azok, hogy úgy a kaput. Igen, most már látom, hogy vannak új kapuk, amiken nehezebben jönnek át végre. Kifejlesztettem maximumra a csirkéket. Mint a legfontosabb dolgot a játékban egyértelműen. Megnézed, hogy hány darab csirke fér el amúgy ott? Jelenleg 206. Mit szólsz hozzá? Hát az mondjuk egy darabig elég lesz szerintem. Tudom, hogy meg se nézed az ilyen fejlesztéseket, amit csinálok, hogy mennyi manát tudsz eltárolni most már a szobákban. Ja, azt megnéztem az előbb. Azért az most már nem kevés. Ember dolgozik. Várható még valami erősebb csapás, vagy igazából mindjárt vége a gémnek? Mindjárt vége a gémnek. Jó van, én azért beleteszek mindent nekem, itt nem mondják, hogy nem dolgozok. Igen, szóval hogy egy hősök és a sznotok pofozásáért él inkább. Nem azért, de valakinek ezt a munkát is el kell végeznie. Én bemocskolom a kezemet a gonoszság kedvéért. Gonoszság nevében. And this one is righty, and they both smell like doom. Ooh, that's for sure. They haven't seen a bathtub in a while, have they? Never mind the rest of what they're attached to. I know your sense of humor, little black pointy here. I'll try to kill you last. Die! The storm had lost its strength. Your army has just decreased in size due to death.
Ne is mondd be, azok 4 group nyílt egymáson majdnem. Ez kemény volt. Payday! Creatures are collecting their pay. Azt mondja, miért nincsen pénzünk? Az én voltam. Na jó, de tehát most nem tudom kifizetni az egységeimet, tehát szarabul harcolnak. Most nem tudod kiszedni az egységénket. Nem tudom kifizetni az egységeimet, mert nincsen rájuk pénz. Elnézést, elsötétült a képernyő. Hát azt én is így érzem. Elsötétült a képernyő. Your enemies are in the dungeon. Oi! This is all actually a bit inconvenient right now. We'll postpone our little brawl until later, you maggots! Brynhild, queen of the dwarves, had made her escape. Apparently the battle had not gone quite to her liking. Coward! Come back here! Huh. Just runs away from a fair man-to-man fight. And by man-to-man, I mean dwarf against an army of vicious, murderous creatures. Treachery! Hogy tudták köteni 20 000-et? Mondtam, hogy elsötétült minden. Legalább spellből termeljed már vissza a szaros aranyat. Csinálom azt is, csak közben meg kell ölnöm azokat, akik itt vannak. Multitasking, Szotyi, multitasking. Pillanatok alatt kibányázták a srácok amúgy. Igen, ha begyom nekik, hogy 190%-ban termelnek, akkor persze. Van ilyen gomb? Hát a treasury-re bedobod az izét, mi a fenét, az Improved Dungeon Potion-t. Van ilyen. Igen, van! The glamorous evil Tessék, had discovered végtelen mennyiségű pénzünk van. Finally, I've reached the thrice-damned mountaintop. But next time, Ooh, I'll have my bazzeg. creatures build a cable car instead of climbing something like this again. Of course, you could always try to quit smoking and drinking and do more for your fitness. Just a suggestion. Personally, it helped me a lot. And now that I'm training for marathons, I'm... Yeah. Thanks so much for your little prep talk. Could you please write your well-intentioned advice on a piece of paper so I can make a paper aeroplane out of it? Ungrateful wretch. Be that as it may, Tanya had actually made it to the top. There, however, all that awaited her was an inconspicuous stone gate. That's less than impressive. Campaign. Ez a main No campaign. or something. Is the battery dead? Maybe I should smack it with the flat of my hand. Tanya was obviously intellectually out of her depth, trying to decipher this riddle. All she had to do was utter the secret formula. Flattery Dutch. Flattery Dutch. Flattery Dirk. Flattery Duck? Well, that didn't work. That didn't... Very funny, hilarious.
They should give you your own TV show for your jokes, you comedian. Yes, thank you. I am waiting for offers. My agent will get in touch. In the meantime, you might want to just press that little button on the side so we can finally get back to business. Stupid button, stupid narrator, stupid council of little snots. Nagyon jó. Nem expose. Ja, nem expose. Tehát minden horda kutatásunk olcsóbb lesz, hogy Minden mink? horda kutatásunk. Talia had finally reached the venerable council of little snots, high upon Mount Snotmore. These wisest of the wise gathered together, and Talia asked them the most pressing question weighing on her mind. Would she herself one day sit on a throne as a ruler? Would she hold the strings of power in a 5th installment of the Dungeons series? Would the overpaid narrator finally shut his mouth? Wait a minute. Talia's stupid questions simply bounced off the wise little snots. The most important question in the room, and for this story, was that of a new vessel for the absolute evil. The wise little snots deliberated. When they finally stepped in front of Talia again, who still hung on to her naive dreams, mumbling, and unlike me has only been with us for 2 installments, the leader of the little snots held a bundle in its hands. Az egy grogú. Az egy snot. Grogú egy snot. Az egy little snot lesz. Egy little app snot. Littler snot. Inside this bundle was a cute, cuddly, never-before-seen baby little snot. It's crazy the Hallják meg, ideas Grogu they is keep ugyanígy coming néz up ki. with. The little snot named Gorgu had to absorb the essence of absolute evil Mondtam, in order to mondtam, serve hogy as a Grogu. good substitute. But Gorgu. apparently the little diaper Grogu. pup was not yet strong enough to absorb all of the required essence. Az a Space, vises grogú. Talia would first have to train and strengthen Gorgu before he could fully absorb the power of the absolute evil. The Big E.T. Talia had caught the young Gorgu's favor. With a little more power, he could quickly become the new absolute Mielőtt ennek evil. nekiállunk, But to do hozok so, magamnak he az would need üdítőt. to be Én is azt fogom strengthened. csinálni. Keep Gorgu from being hurt, és feed Gorgu more heroes than necessary in the Big E.T. Na jó, ezt mindjárt megnézzük, gyorsan el tudok inni valamit, egy fél pillanat és jövök. Space, azt hittem ez egyértelmű. Ki más lenne a Dungeon Master, hanem én? Jaj. Szocialista rendszer van. Mindenki szotyiért, szotyi egy saját magáért.
Valahogy új space. Igazából Szotyi most került elő, mert csak enni akar. Szotyi? Én itt vagyok. Még már beszélgettem Space-szel. Jó van. A lényeg az, hogy nem szabad hagyni, hogy Gorgu megsérüljön, és túl kell etetnünk Gorgut. És most az élőhalottak 7-es szintre mennek, szóval őket fogjuk használni. Szerencse, hogy a Horde Researchünk van meg. Play! Talia had returned safely from the Council of Little Snots. And she was not alone, but also had Gorgu in tow, a being that would soon become the new absolute evil. In his honor, the Little Snots had already built him his own room. A room with 3 entrances seems a lot like a death trap to me. Don't do it yourself. But okay, enough of that. Babysitting this thing is really not my, well, thing. And anyway, it's cliché as hell that the main female character here is supposed to take care of a baby. What's next? Cooking someone dinner? Inkább ne. You're not serious, are you? In order for He's Gorgu így to van. get stronger, he needed to be fed. But it was not overpriced food in jars he craved, but something with more substance. Heroes. Living heroes. Na, te neked kell etetni alá. Nem tudom lehúzni addig a... As luck would have it, a few of the Hol a resident Catcam? dwarves had just apprehended some Catcam? thieves. Az Presumably, ott van. Gorgu would find them just as tasty Az a as baj, normal hogy nem tudom heroes bájtani, if the mert nem guild talál did meg egy plan helyet, ahol evil or szeret to get his aludkálni hands on kis them. tök fejével. Okay, I És úgy nem itt can alszik, kind of hanem get on az board izének with a that kis after fájnak a all. tetején. Okay, catch heroes Hát and akkor oda feed kell them to tenni a Gorgu. kamerát. Coming right up. As if on nincs cue, fény. Tristan chose that very moment Látok. to appear on the scene. Talia, Krisztán, why are you rohadjál here? meg! Have you still not renounced evil? I have other matters to attend to. Men, Tetszik. seize them! Forward, men! Fight this abomination! The alliance of good shall not fail! Well, not again! Heroes prepared to push towards the dungeon and would inevitably encounter Gorgu. Apparently, Talia had to ensure not only his Ó, jó Isten, áldja meg empowerment, ezt. also his safety. Na jó. Akkor most neked nem kell kaja, Anarchi, jól látom? Nem. But okay, at least Viszont the akkor heroes come straight here démonok? to get their asses kicked. Milyen Go démonok? ahead, whack 'em on the beans, smash their Hát gourds. démonok. De élő halottakkal fogunk Csak foglalkozni. és kizárólag? In Igen. order to catch living heroes for Gorgu, a prison would need to be built. Immediately, Talia and the incarcerating evil set out to build such a room. Hát most egy Prison? börtönt is kell Sounds like építeni. a sensible thing Az to mi? do. But it's fun to watch Nem tudom, most sensible mondta a characters játék, Szotyi, languishing nem, az a away kamerát there. állítottam. Ó, bazzeg, meg fent tevettem a fény erejét, jó. Oké. Mit csinálunk? Build a prison. A prison az egy épület, élő halott épület. Mesélj még nekem erről az épületről. Így kb. Ennyi, amit hirtelen tudok hozzá. The planless evil scouts Hanem ugye had ebben discovered Sandbox some mode, undead nem that tudom, Tristan Gabriel. had captured. Azt These nem néztem, de azt hiszem necromancers and vampire skirmisek vannak. queens would be a most welcome addition. Exactly! More cannon fodder for the front! I mean, strong support for our army. Go on, free them, get them out of there. Send them draft notices. Mondja, mi lesz a feladatod? Gondolom építeni. Ki kell majd egy kicsit bővítened a Blight szobát, és Gorgunak a szobájára, meg minden hamarabb vágjál már rá 3 ajtót, légy szíves, tettem neked be ajtót. Hű, várjál.
A Blight szoba az a... ahol Ami itt van izéket jobbra, termeled. a Temple. Azt is bővíts ki, ott van a Treasure Room, azt is tudod bővíteni. Majd amint hozzáférek dolgokhoz, csinálok őket Potion szobát. Emetleg minden trap elérhető. It's payday. Minden trap elérhető? Mindent kéne építeni, igen. Ó, hát ez úri. Kár, hogy nincs rá pénzünk. Jó, értem. Kibaszott killer, jó? Uff, egy horn is. Hát ez itt most egy patience game lesz, már várnunk kell. Házba került, nem akarok hozzányúlni. Éve kerül. Nem igazán van pénzünk. Légy szíves, ne építsél a csapdákat, Szotyi! Nagyon szépen Ne. megkérlek! Nem építek csablát. Egy kúra csablát nem Fordulnak tettem amúgy vele. is kell Something hoznunk. truly unnatural made its way up from Ó, the izé, depths of humán, Gorgon's azt, amiket megölsz fönt. that made the do-gooders freeze in shock. Ugh, don't forget the fetid smell at the end. That's really nasty. But hey, if it knocks some heroes out for a bit, forward, creatures! Get them! Sacrifice Beat any them heroes up! taken And from the don't prison forget to to hold your Warwood to noses. strengthen him and awaken the evil within him. 250 darabot kell vele sacrifice-olni. Warwood will soon be attacked, be prepared, traps can be a real help. Azon gondolkozok, hogy egy gádrumot összerakhatnám még. Igen. Aha. Majd, hát most még ott nem tartok, hogy a gádrumot legyen, tehát hogy az ennyire ne kaptul a dolgot, még ott nem járunk. Monsterek mit csinálnak? Halottakkal Köszönöm suttognak. szépen, mennyi nem. Brothers, the time has come. Now it is up to us to bring the realms of good to blossom once again. There in the underground, my evil stepsister has allied herself with the deviant creatures of chaos. The absolute evil's last stand. Forward, men! Destroy this abomination once and for all! Tristan seemed to know how to motivate his men. They rushed towards the dungeon with a battle-hardened fervor. All right, creatures, we'll show my brother. Tear them to pieces, beat them to a pulp, and, oh, don't hurt them too much, because we need them alive for Gorgu. Igen, csak ezt kéne egy kis evil-séget szerezni hozzá.
Enemies have entered the dungeon. Én azt tudom. Payday! Creatures are collecting their pay. Your enemies are in the dungeon. Na megint? Ja, hát ez lesz. Tehát, hogy innen nekünk csak szarabb lesz amúgy. Azért akarok mindenhol bejutni, hogy vámpírt gyárthassak végre. Hát én most nem használok pénzt. De nem evilness kell. Föl kell vennem és le kell vernem valamit, csak alapból az élőhatók, ameddig nincsen meg egy vampire kinéd és nem tudsz healelni, az igen nagy szarok. Sajnos. Északról is jönnek. Ezek mindenhonnan szotyikám. Jó, csak mondom, hogy... Olyan, hogyha úgy érzed, hogy elkezdhetek óvatosan csapdázni. Figyelj, csapdázgathatsz, mert most alapvetően, amíg nem szerzek még egy kis evilness, addig jó faszom tudok csinálni sajnos. But the heroes would not stand idly by and would soon move in again. I sure hope so, because we're gonna have to feed a lot more of them to Gorgu. Come on, bring it on, bring it on, like lambs to the slaughter. Én ezeket hagyjál meg, légy majd. Tudom. Vagy a tréning hallsz, hogy Undead tudjon trénni, az level 4 kell. Hát ez esélytelen. Igen, ebből kéne az 5-öst, még tud. Az megint nem éri meg. Itt látok pókokat. Az északnyugati részen. Nagyon jó.
Gorgon once again uttered an unnatural sound. Payday! Creatures are collecting their pay. Tehát Gorgó csak is csak oda lent stannol. A dungeon gate leading to the underground opened up in front of the delighted evil's army. Hát az biztos, hogy delighted vagyok. Here's me. Dungeon gate in front of the delighted evil army. Are you not hearing how delighted I am? This is me being ever so delighted. Persze már vagyok attól, hogy ezt 70-es rohadt vámpírt tudjam kutatni. Ó, Jézus ereje. Once again, many heroes gathered to attack the dungeon. Mit csinál még egyszer? Használhatsz megint pénzt, mert megint tele vagyunk, csak... Mi vannak ezek a törpék börtönében azok a srácok? Azt nem tudom. Eléggé szaszok ezek a törpék. Workshopot tettél már le amúgy? Workshopunk volt gyárilag. Az a baj, hogy ez 200, ez 400 lenne magában, és nem érnénk el valamit, hogyha megnyitnám azt a tetves vámpírkvint. Manát adjál. Nem adok manát, Szotyi, kell a kurva vámpírkvint, most miért nem érted meg? Amíg az nincsen megnyitva, addig szart sem érnek az élő halottak. Nem tudnak healelni ezek a nyomorultak. Van pénzed, használjad apránként csapdára. Kész. Mi vannak? Jönnek még. There are enemies in Nyugati your irány. dungeon. Szuper. Szerencsére nem túl okosak. És állnak a lávában. Gondolkozok az életükön.
dead. Arya and the perfidious evil had easily repelled another attack by the heroes. Most ne nyúljál a pénzhez. Jó. Nem terveztem igazából. És még evil-nes se dobtok? Hát, aztán jó. A gold vein is almost exhausted. The destruction of the hero camp suddenly opened up a dungeon gate very close by. Úristen! Jobban sorokba el kéne mennünk minél hamarabb. Miért? Hát mert ott van kifogyhatatlan gyémántbánya. Abba a dungeonbe. A vampire queen joined the undead evil. Her healing powers were captivating. Wonderful. Megjött már. Kéne nekem egy út befelé. Hova be? Jobbra. Ha akarod azt a gyémántot, akkor nekem kell vágni az Several sávot. heroes had gathered together and were making their way to the dungeon. Hol szeretnél bemenni? Szotyi, te építkezel, te tudjad. Te látod, hogy merre akarsz bontani, oda húzzál egy utat, arra figyeljél viszont, hogy amint onnan kiütjük őket, az az út kinyílik és onnan bejöhetnek. Úgy kell építened odáig. Jó. Fair play. Ahogy nézem, egy úton tudsz bemenni, ami nem szürke. Tehát nem izé és peckókő. Mi a véleményed erről? Azt, hogy véletlenül csináltam valami hülyeséget. Elkezdtem vágni az utat amúgy. Enemies are in the dungeon. Tökéletes.
Payday. Jönnek éjszakról. Enemies have entered the dungeon. Another horrifying sound escaped from Gorgu and froze the heroes of good. A gold vein has been mined out. Bizony megépítve. Megyek, építem. Mekkora legyen egy ilyen? Legyen 4x4-es kell legalább, azt mondja a játék. 4x4-es csak. Annyit kér legalább a játék, megérted, nem annyit kér legalább a játék. Nem annyi kell, annyit kér legalább a játék. 152, ez a franc ez. The newly built prison gleamed and sparkled, or normally would have, but the little snods had just cobbled it together out of old materials. Still, it would serve its purpose and keep living heroes captive. These could then be fed to Gorgus using the Hand of Terror. The ingenious evil surely knew that it was only a matter of time before heroes would descend upon Gorgu. Wisely, it cranked up workshop production in order to be able to set traps. Sure. Naturally, I knew that. I warn you. Onward, little snots! Work faster! Another hero attack broke uselessly on the defensive evil's dungeon. A pathetic hero languished in prison. The horrible evil could feed him to Gorgu. Hallottad, Szotyi? Hát tudod tetni Gorgut. The baby-feeding evil had thrown Gorgu his first hero. The young little snot gleefully set about soaking up its soul energy. Oh, the little one is so cute. Now a little pup, and then let us rain death and destruction upon the humans!
Talia's certainty of victory seemed somewhat premature, for Gorgu's hunger was far from satisfied. It would take many more heroes before he would reach his full strength. A hero disappeared into Gorgu's chambers. A hero had been tossed into Gorgu's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gorgu's chambers. The dwarf destroying evil had defeated the dwarven jailers and thus gained access to their secret prison. A hero had been tossed into Gorgu's chambers. Most megetettem egy pár embert vele. Vagy törpét, vagy mik ezek. Őt akkor így szarrá kell etetni. És ennyi? Hogy örökös sorokban meg legyen a 250? Nem, túl kell etetnünk. Nem 250 kell, még több. Ha. A hero disappeared into Gorgu's chambers. The absolute evil Gorgu seemed reasonably satisfied. Talia and the lamb gravy-seeking evil have probably satisfied the little one over a fifth of his hunger. The first step had been taken. That was ridiculously easy. Open wide, Okay. Gorgu. Here comes the next hero. A hero had been tossed into Gorgu's chambers. Jó. Oké. És ez melyik? Nincs. Szogyi, hol van a pénzünk? Most nem használtam. Hát de nem termelsz ember. Tehát, hogy így konkrétan nincs cash flow-nk. Nem tehetek róla. Őszintén szólva jelenleg a kis zöld gecik, tudod mit csinálnak? A hullákat takarítják neked a necro termedbe. Nem most. Your enemies are in the dungeon. My enemies are in the dungeon. De mivel úgy érzem, hogy ez így nem működik jól, ezért let me give you more snot. Adtam neked plusz 4 snotit. Nem szégyen. Ebből ki fogom maxolni a snotjaidat, hogy legyen meg a max snot és kész. Majd utána fejlesztem a katonaságot, mert ez nem működik ez, hogy így nincsen egyszerűen legyártva semmi, meg nem tudom, hogy a szatok hova rohangálnak, meg milyen rohangálnak. Mondom, jelenleg végtelen mennyiségű hullát pakolnak. Meg csapdákat építenek. Azt a csapdát azt most tettem le, hogyha jobb alsó sorokban lévőre gondolsz. Azt abban a pillanatban tettem le, egész ideig nem csináltak There are semmit. enemies in your dungeon. Megint hol? Istenem. The absolute evil had tossed a hero into Gorgu's chambers.
creatures are collecting their pay. És ki vannak maxolva a sznotok. Köszönöm szépen. Itt még egy adag pöcskeszrejön! Úgyhogy valahogy aranyat kéne There are szerezni. enemies in your dungeon. Az a baj, hogy ugye a köcsög túszokat, azokat mind a izék, A hero ezek had a been kis cast into Gorgon's chambers. köcsögök hozzák haza. És jelenleg mindenkit, akit megölsz, azt nem megölöd, hanem ugye csak kikáózod, ők meg szépen beráncigálják a izébe. A gold vein, a hero disarga and De ki mennek? De hol mennek ki? repelled an attack by the heroes with no great effort. Igyekszem kihozni neki azt, hogy teleportálnak ezek a szerencsétlenek. Most már Evilness-ért kell mennem, szadok felé tartok. Ja, hol lenne a pénz, azt is megette Gorgó. A hero had been caught. Gorgon's stomach was already almost half full. The budding celebrity chef evil seemed very pleased with itself. Surprising, seeing as all these heroes were served raw. Hey, what about me? I'm very satisfied myself. Maybe we'll stuff an apple in the next one's mouth. Szerintem miközben a hírók szenvednek kifelé a börtönben, akkor termelünk Evilness-t. Igen? Ide figyelj, a szarkofasz priest-et dögölje meg a villám gyorsan már. Rohadtul. Tiszteletlenül. Egyél. A new Én area has megtartottuk been egy párat. unearthed in the dungeon. Mit uneartheltél? Nem tudom. Igazából semmit. A pathetic Jaj, de hero itt ez egy drop languished in potion. prison. The horrible evil could feed him to Gorgo. Kaptunk egy gemstone-t. Ott van, mert az Evilness tárolóban. Hát valószínűleg ott a pénzünk. Add azt ide. Úgy, tessék, pénz. Several heroes had gathered together and were making their way to the dungeon.
It's payday. 9200 HP-je van a Heroes Fortressnek. Az élet, apa! Jó, kimaxoltam a Little Snotokat. Elméletileg most már fullba nyomják a kretényt. Azt szeretem. Enemies have entered the dungeon. Persze. Gorgu once again uttered an unnatural sound. Enemies have entered the dungeon. Két irányból is. Tudom, látom. The necromantic evil welcomed a necromancer into its ranks. These undead mages could rain powerful magic upon their enemies once it was researched. Gorgu was besieged by heroes who fought him. Talia had to do something about it. There are enemies in your dungeon. One of your doors is broken. Ahogy keresztül közlekedünk. Kiszoptunk. I'll be back. Kiszoptunk, Szotyi. Jó, látom. Talia had failed to protect Gorgu from Jó, the hero. tehát csak ennyi lesz már a stream. Durva már befüggött persze, ennyi lesz már a stream, majd innen folytatjuk. Köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen a mai cheert, és találkozunk holnap, amikor a Rook Traderrel fogjuk folytatni. Vagy hát most, hogyha jelent, hogy van még kedve játszani, majd kitalálja. Szóval köszönöm szépen a figyelmet, jó szépen mindenkinek, és találkozunk holnap, kellemes és mindenkinek. A következő a hét további rész van, pedig további esetleg lehet, hogy holnap nem lesz stream, nagyon kicsi az esélye, de ha az lenne, akkor mindenképpen szólok. Jó ét! Szevasztok! Sziasztok!